Na, szeretettel köszöntök ismét mindenkit a Rénkjelvánban, ez már a második Rénkjelván lesz itt a Megyeri Művelődési Központban. Most vendégünk is van, ifjú Nagy Bálint, Valentinus a költői neve. Őnek az apukája is parasztköltő volt, és a Bakonyból származott el, ide Gyulára, mivel itt találta meg életet párját. Az első részben a Rinszerdántnak ő fog bemutatkozni, egy olyan kb. Fél órás kis bemutatkozó jellege a költészetéről, az élet önmagáról. Utána pedig másik részben, aki hozott megint kedvenc verset és felkívánja olvasni, akkor az megteheti majd. Én most indítóképpen már most elmondom az én kis versemet, és utána átadom ezt a szállatnak. Matyikó Andrean egy kicsit másként mintetik. Csak egy kicsit másként mintetik. Kicsit csendesebben, kedvesebben, mindig egy picit jobban szebben, minden pillanatban egy karcolatnyi úttal, lépéssel, szívvel nemesebben. Csak egy kicsit másként mintetik. Kicsit türelmesebben, mosolyogva, az élek lélegzetéből másnak is hagyva, minden pillanatban azt az apró, észszerű ösvény tisztában tartva. Csak egy kicsit másként működik. Kicsit halkabban. Ügyesebben lenni. Adni a világ szívébe, nem elvenni. Minden pillanatban egy köncsepnyi bűnnel könnyebbnek mérlegen lenni. Csak egy kicsit másként működik. Kicsit igazabban, bor helyett vízzel, kicsit örömteribb, édesebb ízzel, minden pillanatban egy farázsnyi szikrát dobbanó, őszintén szívvel, csak egy kicsit másként, mint eddig. Kicsit megfontoltabb szavakkal, egyszerűbbet, méltóbbat akarattal, minden pillanatban egy csennyi, szünetben születő, tisztább lappal. De most másként, mint eddig. Mindig egy picit jobban, szemben, egy picit mindig fényesebben. Kedves hölgyeim, legelőször is nagy szeretettel üdvözlöm a hölgykoszorút. Ahogy nézem, férfi ember rajtam kívül jelenleg nincs itt, de nem baj, mert hölgyekről mindig is jól éreztem magam. Meg szeretném köszönni az Annának most már második alkalommal, mert már a Békés Csabán is egyszer tavaly vendégük lehettem az érdeklődőknek, és hát egy pár versen majd szeretném az életművel, eddig életművemből feleleveníteni mindazokat, amik foglalkoztatnak. Hát az idő az annyian annyi, mint tudjuk. Most igyekszem nem visszaélni az időkerettel, mint tavaly vagy duplájára túlmentünk. Most azért nem készültem annyi versel, hogy ne legyen probléma. De egy magyar által tartozom azért, hogy miért vagyok én hajlott korom ellenére 67. évemben ifjú Nagy Bálint. Az Anna részben már elmondta, hogy édesapám az parasztköltő volt, én más úton jártam a pályafutásomat, de neve neki már 1935-ben volt, mert parasztirontológiára jelentek meg versei, haláláig. Tehát mindenképpen nekem meg kellett különböztetni, hogy az a, nem, a Nagy Bálint nem az a Nagy Bálint, illetve ez. Hát a Valentinus az pluszként jött hozzá az internetes korszakomba, és ezt meg is tartom manapság. Az első versen, az, mivel a Bakonyomról szól, tulajdonképpen onnét származom. Ahonnan jöttem. Ahonnan jöttem, nem láttam soha fényes palotát. Megismerhettem az életnek árnyas oldalát. Bakony rengetegében, olyan sokáig éltem én, szívemben mindig volt egy bizakodó, örök remény, hogy egykor majd megvalósulnak a gyönyörű álmok. Izzó tűzzel fognak majd lobogni szeretett lángok. Tündöklő fényen átölelt felkelő nap sugara, tündészét bakonyi világom ébredő hajnala. Udvarunk zöldelő gyepe harmatosan csillogott, boldogság járta át az ébredő szülői lapot.
szikrázó napsütésben, ragyogtak reám a hegyek. Tudták, hogy egykoron talán majd örökre elmegyek. Szerényen éltünk, hogy becsülete volt a kenyérnek, protestáns hittel imádkozva szüleim reméltek egy szebben és örömteliben ragyogó holnapot, amit Istenünk eddig soha még nekünk nem adott. Két kezük munkáját dicsérték a zöldelő mezők, búzakalászt learató dolgos munkás őserők. Fényűzés örökké került a szegényes otthonunk. Erről mindig csak lehunyt szemmel éberen álmodtunk. Pislákoló lámpafénynél olvastuk a Bibliát, Jézus Krisztus életét, széna illatú jászolát magunk elé képzelve, zsoltárokat énekeltünk. Melegséggel telt meg ilyenkor a szomorú lelkünk. Múlt idéző emlékeink közül apám nincs velünk, karácsonykor érte, imára furcsoljuk majd kezünk. Megköszönve azt a jussot, mint örökül ránk hagyott, szebb világba vetett hitét, miről ő is álmodott. Mikor majd a testemet is betakarja szemfedél, betemetett sírom fölött süvít majd a hideg szél, akkor tudom meg csak, hogy tőlük örökre elmegyek, csendes temető sarkában, föld mélyén létezek, porrá válva, elenyészve, de akkor is boldogan, mint aki feje felett a történelem átsukom. Bakonyból jöttem én, de még egy kicsikét itt vagyok. Nem tudom, hogy mit hoznak majd számomra a holnapot. Sokat foglalkoztatott a életem során a magyarság kérdése, a magyarság tudatom, és természetesen nagyon bánt jelenleg is ez a marakodás, ami van, de politizálni nem akarok, hanem csak azt, hogy én hogyan érzem a magyarságomat. Magyarnak lenni. Magyarnak lenni olyan csodálatos dolog, itt minden faj és tűszál én rám mosolyog. Magyarországról elmenni soha nem fogok, mert ez az én hazám jobbat sehol nem kapok. Csodás hegyvölgyes bakonynak szülötte vagyok, tiszta éjszakákon ragyognak rám a csillagok. Még a nap is szebben süt rám, mert magyar vagyok, még álmaimban is csak hazámra gondolok. Teszem a dolgomat, mindig, hisz magyar vagyok. Ha megkérdik tőlem, köszönöm, jól vagyok, mert körülölelnek a bakonyi hegyeim, itthon is beteljesülhetnek az álmaim. Magyar vagyok, tiszta hittel, vallom és érzem. Egyet akarunk mindnyájan itthon? Ezt kérdem. Széjjel húzásnak vessünk véget mindörökre. Béke legyen hirdeti szózat mennydörökbe, hisz magyarnak lenni olyan csodálatos dolog, itt minden faj és tűszár. Mire ránk mosolyog? Országépítő eleink oly hazát hagytak ránk, és örömteljes szívvel arra gondoltak, hogy megbékélés és a szeretet lakozik minden emberben, aki soha nem kárhozik. Soha nem tagadja meg az igaz magyarságát, Isten király, államalkotó igazságát. Magyarnak lenni olyan csodálatos dolog, itt minden faj és fűszál, én rám mosolyog. Még a nap is szebben süt rám, mert magyar vagyok, még álmaimban is csak hazámra gondolok. Jöhet bármi vész, én akkor is magyar leszek, Istenünkben és Magyarországban is hiszek. Nagyon szerettem állat emlékünk édesapámat, sok versben emlékeztem meg az ő munkásságáról, az ő magyarságáról, Doni harcos volt, hogy másról ne beszéljek,
Végét a háború foglalt, és sok versébe is megörökítette ő is. Hűséget számomra örökül jósoltál. Ma lennél 99 éves drága édesapám, ezt tavaly írtam. Ma lennél 99 éves apám, bárcsak még itt, most is a kezedet foghatnám. Azokat az inas paraszti kezeket, amelyek dolgoztak egykoron eleget a földeken, mezőkön és kőbányában, mert a paraszti létet csak egymagában nem volt elég kicsi családodnak élni. Két lakivál kellett válnod, nem henyélni. Példaképpen, apám, mindig csak te voltál, hűséges számomra, örökül jussoltál. Gyermekkori álmod válhatott valóra, paraszti léred nem csak egy kis csokorra való tudott örökül hagyni számunkra, mert te voltál a szép nyelvünknek rovója. Tőled kaptam a magyar szó becsületét, gondolatok leírandó szeretetét. Hazaszeretetből példát adtál nekem, mindig azt harsogván, légy hű kicsi vérem. Példaképpen, apám, mindig csak te voltál, hűséged számomra örökül jussoltál. Bántottak eleget, elmondtak bitangnak, pedig jó vitéze voltál magyar honnak. Új urak szolgája, nem akartál lenni, hitetben sem tudtak tégedet megtörni. Ki akarták venni tollat a kezedből, de nem tudtak kiverni semmit fejedből. Mert abban tovább sorakoztak a szavak, hogy egykoron újra versekké váljanak. Példaképpen, apám, mindig csak te voltál, hűséged számomra örökül jussoltál. Ma lennél 99 éves, apám, bárcsak még most is a kezedet foghatnám. Kicsi lennék újra, hogy drága anyámmal együtt óvnátok, nem törődve világgal, csak a bennünket átölelő szeretet erősítené a dobogó szíveket. Ma már örök álmotokat alusszátok, az Urunk Istenünk vigyázzon reátok. Példaképpen, apám, mindig csak te voltál, hűséged számomra örökül jussoltál.